A sertésszűzhöz egy könnyű iceberg saláta keverék illik a legjobban. Készítsük is el. A sertésszüzet nagyobb kockákra vágjuk. Elővesszük a vékonyra szelt sonkát, sózzuk, borsozzuk, majd egyenként belegöngyölgetjük. Három evőkanál olívaolajban egyenletesen mindkét oldalán alaposan átsütjük. A sertésszűznek alacsonyabb a koleszterin tartalma, ez a malac legfinomabb része. A meghámozott krumplit megfőzzük. Csak már forrásban lévő vízbe tegyünk sót, mert különben lassabban forr fel a víz. Ha megpuhult, a krumplit leszűrjük és tejszínnel, vajjal összekeverjük. Az így elkészült krumplipürét Iceberg Fitness Mix salátával egybeforgatjuk. A krumplipüré salátával összekeverve lehet, hogy furcsa párosítás, de könnyű, friss, ropogós, zamatos. Érdemes kipróbálni. Az átsült húst és a pürésalátát egy kis sült koktél paradicsommal megbolondítjuk. Jó étvágyat kívánunk!